Sziasztok! Ebben a videóban elkezdünk a Farming szimulátorozni, és méghozzá a 17-es verziójával. Annyit csináltam, hogy elindítottam pár gépet, azon kívül tényleg semmit. Úgyhogy, ja. Na, folytassuk. Ezt igen, ezt nem. Úgyhogy most megindulunk. Figyeld. Schumacher. És lesznek újítások a csatornán. Napli vlogok. Hát, beszélni majd megtanulok. Akarom mondani napi vlogok. Igen. Lesznek. Nem tudom még, hogy érted, de lesznek. Na, mi pedig veszünk egy iszaptartályt. Ja, veszünk egy iszaptartályt, akkor, amikor menjen. Megy már jobb, van egerem. Na, ahogy ott tartottam, hogy veszünk egy iszaptartályt. Ja, na, melyik a legjobb? Ez jó is lesz nekünk. De elhittétek. De viselkedjél, légy szíves. Ezt akartam, és megveszünk itt arra. Meg is jönnék. Ezt. Vagy ezt. Vagy YOLO! Vagy nem. Na, gyere vissza, fiam. Igen. El is szeretném adni. Könnyes búcsút. És nekem ezek úgy nagyon nem kellenek. Úgyhogy ezeket így, ezektől szerintem mi megválunk. Mert nem szeretem őket. És én hogy kell ezzel menni? Ide felzsalunk. Hova? Okay, és van még, ja, lehet, hogy még itt van, nem. Ott se dolgozik az ügyest is. Munkásunk. Hogy gyönyörű. Pénzösszeg. 51 ezer, na akkor vegyük meg csak ezt a powerpocsit. De maradt még pénzünk. Aztán... Igen már. Inkább ugratunk. Nekem most nincs kedvem elmenni oda. Mondom... Kösz. Na. Töltsél már be! Na. Te. Hát igen, te. Egy. Na. Ez már haladunk. Én úgy érzem, haladunk. Na, itt vagyunk. Ugye nem. Mi van? Nem már, légy szíves. Elrontottuk. Tök jó. Nekem ez. És ez így. És annyira gyökérén nem lehetek. De mégis, te. Na hát ez már jobban tetszik. Elordjuk a témákat. Beszállunk, visszamegyünk a farmra.
Index. Ez csak ki. Na. Látod, ott indexelek. Vigyázzál! Nekem van elsőbségem. Mert én vagyok az erősebb. Bli. Nem. Most egy apró vágás következik. Becsal. Másik oldal. Mi? Na. Nem, úgyhogy én rácsampantom. Nézzünk meg valamit. De előbb vágok. Mondom, vágok. Ja, valami olyasmi. Takarok. De nézzük már meg, mennyi egy kamion. Nem tudom, mennyi egy kamion. Mi van? Úristen, ezek nagyon drágák. Egy darabig még nekünk nem lesz. Támaszt egy ötletem, vegyünk egy traktort. Vegyünk egy... Hol van? Ezt. Terveztem. Úgyhogy milyen 165 000. Igen, van ára. Még mik vannak? Nem. Szerintem ez jó is lesz nekünk. És azt mondja, hogy nincs rá elég pénzünk. Jó, egyet ki kéne próbálnunk. Legyen egy ilyen cél. Oké? És akkor végül 17 nem. Vége. Úgyhogy én most szerintem veszek fel egy kis hűtelt. És megveszem, mert jó. Mert gyorsan megy. De nem. Miből van sok? Szójababot jól veszik, majd 2000-ért. Na, ezért ugorjunk el. Nézzük. Beülünk. Na. Amíg mi odaérünk. Itt pont vége a videónak, ilyen 10 perces videók lesznek. És... ja. Úgyhogy lesznek ilyen 10 perces videók. Úgyhogy minden nap egy vlog. Úgyhogy ilyen videók várhatóak. Jaj. Skype. It's my dry life Skype. Köszönöm. Na, menjünk! Megszoktam a 15-öt. Játszottam eddig kétszer a 17-tel. Úgyhogy fogalmam sincs milyen lesz. Úgyhogy nem tudom. Mindjárt vége lesz ennek a videónak. Következő részben majd innen folytatjuk szerintem. Úgyhogy... na, ezért viselkedjél, légy szíves. Tétjeiket tegyék meg, hölgyeim és uraim, hogy ez itt felmegyek. Nézzük fele meg. Na, felmegy?